Sziasztok! Itt vagyunk egy videóban, amiben Hákám Marci meghalt. Jó, mondom, ezek a hangot azt feljebb kéne húzni! Vártam, hogy ez egy hihi. Jó, semmiket. Hát nem fogok ugrani. Ez akkor nézek. Ok, no comment. Júj, a fusi! Fusika! Dagolj! Itt szerintem meg. Dagoljak az DC. Halló, visszajöttem. Ez ki? Barátnőd Mikulás? Hé, az én vagyok. Nyugi, csak én vagyok. Nyugrunk, Dagoly. Nem. Sajnos nincsen cuccom. Aha, nincsen. Miért vagy Halloween sisibe? Ha nincsen cuccod. Ez OTV Luci. Most van, kiugor az OTV rúdba. Nem ugrok kép azért. Épp azért AOTV loot már nem ugrik ki. Mikor lesz OTV? Holnap után Kiskedden. Tehát nem mondod? Ha elmondom, akkor sajnos a Mikulás barátnője leszel. Jó. Ezen a héten. De milyen nap? Egész héten. Szombaton. Egész héten. Oké, hánykor? Dagoly? 6-kor. Igen. Oké. Mikor van szőnapod? Még jó sok idő. De mégis. Neked decemberben van? Mert Kérdem. Dagolynak kétszer van szőnapja. De jó van neki. nekem minden hónapban van 5. Mi van? Úgy, mint a Benedettónak. Bettónak kicsit több van. Benedettónak minden nap van. Na, minden esperát. Ahogy láttátok a Csatival azt, hogy legjobb videó volt? Nem. Mutatják egy videós vagy? Aha. Mi a YouTube csatorna? Most is csinálok. Miért Milyen tudtad benne? Bence Pro. De most amúgy, most sem úgy videót csinálok. Bence Pro? Ennyi? Igen? Igen. Bence Pro? Letolmogatnám azt a videóba. Mi? Megtaláltam Esferát, az a videó neve 25 perccel ezelőtt. Aha. És egy falusinál elkezdesz googolni, igaz? Ez te vagy? Hát jó, ezt csak úgy csináltam. Hát Nekem tetszett, amúgy most, hogyha teljesen őszintén megkérdez, szerintem ez egy jó vicc volt. Ezt küldöm Mert a Esferának. medvék is megcsinálták egyszer ezt. Esfera. Megcsinálták a medvék is egyszer. Amúgy jó, így megyünk most annyira nem vicces. Most igen. Mint ilyen medve az egy Jó, hogy ezt csak 10 mindvé raktam éves. ki. Az elég reális. De nem a kis medvére gondolok, hanem a Bálintetetőre. Tudod mi a helyzet, Mikulás? A kis medve az egy robot. Hát, Milyen menő videóid vannak már neked? Jó, Valentina plusz pár azokat zene, nem és úgy. ültél a Minecraft képernyőnél. Tudom. Most már máshogy De most van. azzal mi a baj? Most már máshogy vannak a videók. Na várjál, 3 feliratkozód van, mennyi a családtagjaid? Use Empire kicsit trailer. Na nézzük. Nem baj. HK Marci, benne vagy. Benne vagyok. Mikor? Ezt küldöm is. Mert mi történik benne? Ja, ma úgy van Use Empire csaló is. Azt nem mondta, hogy meghalok, mert akkor... Nem. Csak benne vagy. Na akkor nem fogok meglepődni. Élő megosztásban ezt meg kell nézned. De HK Marti ebben is benne volt, amit most csinálok. Itt vagy előttem. Te honnan vagy amúgy híres? Nem, te hozd magad, az te élődben nézd meg. De olyan, hogy te is benne vagy ebben a videóban. Nem áll. Jó, erre nem volt szó, hékes békás. Degoly, amúgy azt vágod, Mondtam, hogy megy. Degoly, ez le van patentolva. Mi ennek a YouTube csatornának a neve, amit meg kell nézzek? Privátba küldtem videó Discordon. Ja, hogy neked...
Így. Mióta van már a 10 éves Pig? Mióta belépett. Öld meg magad, Pig. De most miért bántad Shyboy lett? Mondd meg a hülye Ádi-Bádi. Mondom, benne Ugyan, vagy. elég jó a minőség. Baj. Hát jó van, az eléggé rossz lett, de amúgy most már úgy volt csinálom. Még a szumót szerintem Most baj fel. az, Marci, most mi azzal a baj, hogyha a képernyő bal felső sarka látszódik? Az Na bőven most elég. tényleg. Bár nem azt jó. látszik, nézzétek Több, meg mint a azt, hogy Usen semmi. per csaló. Az a- Usen per csaló videómat, abban nem, az jó lesz. Képernyő bal felső sarka látszik, de ez miért van kint YouTube-on? Az lenne jó, hogyha mondjuk a többi része is látszódna, de úgy Tudom. ennyi. Most már fog Az egy látszódni a kérdés, többi miért van videóban. kint full Más izé? Igen? Semmi Akkor. De mi történt? Hogy csak az látszódott? Hát jól volt beállítva, csak nem az dobta be. Ja, Mást. igen. Amúgy én nem akarok így senkire újra mutogatni, de én úgy hattam, hogy a HK hibája. Én is úgy csapottam. Amúgy. Fix. Gyerünk Enderman 07, elvered a... Ha elvered, elmondom, hogy mi a vaxem. Jó, nem tudom Te már vaxolod a hajad? Let's Nem. go. De nem Vaxem, más igen, az egy csaló! nagyon nagy Ez csaló. csaló, ez olyan csaló. Ez Ki csaló. kérdezett? Öld már, úristen, érti, várjál? Nyert egy körciány! Úristen! Ez nagyon csaló, ez nagyon nagy csaló volt, igaz, Marci? Ja, én is Ez tudom. nagyon ez nagyon... Vagy írok Hallod? hátba újrajátszás. Hallod? Pig, itt vagy? Pig. Raport. Ja. Úristen, nyeljem már meg a Pig. Én Majd Enderman írok 07 neki egy ellen akarok menni. újrajátszást. Van hitboxom is. Én nem használom, de amúgy Ja, erre a szerverre jó minek? az. Hát van hitboxod is? Hát de azt nem Hányas hitboxod használom. van? Nem használom. Kuna Matata. Amúgy Azok nem 185. használják, De amúgy nem nem. használom. Nem használom. Ez ki? Nagyon, Zsagol, ez lefogás. nagyon jó, az a legjobb játékos, jobb mint én, jobb mint én. Úristen.